Emlékezés virágait tartom. Gondolataim minden szentek és halottak napján. Emlékezés virágait tartom kezeimben, miközben könnyek gyűlnek össze a szemeimben. Emlékezni nem csak egy évben egyszer kell rájuk, akiknek már végleg kihunyt az élet gyertyájuk, hanem szívünkben élve, kitörölhetetlenül, hiszen ez, lássuk be, nem is olyan sokba kerül, de ezerszer többet ér, mint egy évben elhozni szeretteinkről, kötelezően emlékezni a fényárban úszó temetői sírok között megmutatva, hogy szívünkbe ma bánat költözött. Emlékezés virágait tartom kezeimben, miközben könnyek gyűlnek össze a szemeimben. Lehunyt szempilláim mögött a gondolataim messze járnak, és előtörnek az emlékeim. Drága nagyszüleim, nagynénéim, nagybátyáim, szüleim, és legfájóbb ezek közt gyászolásim közül 33 évesen elment gyermekem, Mónikám, akire most szomorúan emlékezem. Sírotoknál nem tudok most ott lenni, pedig kár, mert nem láthatom, hogy ragyog fénylő napsugár. Emlékezés virágait tartom kezeimben, miközben könnyek gyűlnek össze a szemeimben, végig folyva arcomon, hosszú perceken által hordozva fájdalmam, ameddig élek magával, hiszen nem tudom elfeledni, mit tőlük kaptam. Nem gondolva egykor, hogy most magamra maradtam, mikor rájuk emlékezem, szemeim lehunyva, visszagondolva, rég volt, gyönyörű szép napokra, mikor éltükben vidámságot, szépséget adtak, ma pedig már csak az emlékeimben maradtak. Emlékezés virágait tartom kezeimben, miközben könnyek gyűlnek össze a szemeimben. Könnyek lassan majd leapadnak, majd kiújulnak, de az emlékeim végleg akkor sem fakulnak, mert ha így alakulna, szégyen lenne rám nézve. Mert most is szeretem őket, annak ellenére, hogy ma már ők csak lélekben lehetnek itt velem, de emlékükkel együtt teljes az életem. Most nem vagyok ott nálatok temetők csendjében, de sütkérezni fogok emlékeitek fényében. Drága szeretteim, nyugodjatok békében, az oltalmat adó csendes temetőkben.